Good morning. Jó reggelt! I gave some examples yesterday of early Chinese Zen Mondo exchanges, especially with this master Matsu or Baso. Tegnap néhány híres találkozást, párbeszédet idéztem a korai Chan történetből, különösen Matsu, vagy japán nevén Baso idejéből. Today I'll take up one more brief exchange, this one a couple of hundred years later, so you can see a bit of a different flavor. Ma is szeretnék fölhozni egy ilyen találkozás történetet, néhány száz évvel későbbről, úgyhogy érezhetitek, hogy egy kicsit más az íze. The master is Wu Tzu in Chinese, or Goso Hoen, he's known in Japanese. Don't worry about it. Az imént hallottátok a kínai és a japán nevét a mesternek. This master was with 3 of his disciples. 3 tanítványával gyakorolt. And they went to an inn and stayed until rather late at night. És egyszer elég sokáig, késő estig együtt gyakoroltak. It was so late that the lanterns in the village had already been put out. Olyan későre járt az idő, hogy a faluban már kioltották a lámpákat. So as they were returning to their mountain monastery from the inn, Like a motel. a place where maybe they had a banquet, maybe a food or something like that. Panzió. And Csárda. yeah, csárda. Ugye, bugaci. Szóval, ahogy tértek hazafelé a csárdából, haza a hegyi kolostorukba, And sometimes Zen masters can be like this. They take any situation and turn it into an opportunity. És a zenmesterek néha minden lehetőséget, minden helyzetet kihasználnak, hogy tanítsák a tanítványaikat. Ez történt most is. So here they were, the master and the 3 monks having to return to their monastery in the dark. Ebben a helyzetben most a mester 3 tanítványával a sötétben indult hazafelé a kolostorukba. And he asked each of the 3 monks to give a turning phrase or a turning word. És mindhárom szerzetest arra kérte, hogy mondjon egy ideillő szót, kifejezést, egy szó szerint fordító, megfordító, térítő kifejezést. It's a technical Zen expression, turning in the sense of transforming, a word that can release us from bondage. Ez egy szakkifejezés a zenben, ez a fordító, térítő szó, bár a térítő az nem jó fordítás, talán fordító, átalakító, átformáló szó, amely képes a felébredést előidézni. In that sense, maybe a word or a phrase of transformation, transform. Tehát ez egy olyan szó vagy kifejezés, ami átalakít, átformál. This is a couple of hundred years after Baso or Matsu, who I mentioned yesterday. So there's a whole world of fine poetic and other expressions that are used now in Zen. Ugye, ahogy említettem, néhány száz évvel Matsu után járunk már, addigra a zen irodalom és költészet virágkorát élte, és számos lehetőséget adott arra, hogy idézzenek ezekből a szövegekből. So returning in the dark to their monastery, the first monk says, Sötétben
hazafelé tartottak a kolostorba, és az első szerzetes ezt mondta. A phoenix, you know a phoenix? Yes. Yeah, a phoenix dances in the sunset. Az első szerzetes azt mondta, egy főnix táncol a napnyugtában. It's a wonderful Zenistic expression that shows this kind of dynamic activity. A phoenix, this mythical creature, also a symbol of transformation. The phoenix dances in the sunset. Wonderful expression. És ezt a csodálatos költői képet idézte föl az első szerzetes. Ez a mitikus lény, a főnix, ami az átváltozás jelképe is, táncol a napnyugtában, a naplementében. Ezzel egy dinamikus, energikus képet adott az erről. As if to top that, the second monk says, an iron snake lies across the ancient road. A második szerzetes még erre is rátette egy lapáttal, és úgy fogalmazott, hogy az ősi úton keresztbe áll egy vas kígyó. Keresztbe fekszik egy vas kígyó. These are very fine capping phrases, as they're called in Zen. Ezek szép capping phrasek, tehát ilyen kommentár, ami a koanok után járó rövid mondás. The second one, the iron snake lies across the ancient road, is kind of the opposite sense of this first one, the phoenix dancing in the sunset. Here there's this complete stillness. It's ancient. There's no hint, there's no trace left. And it's an iron snake. It's not even a real snake. It's an iron snake lying across the ancient road. What can we say? The inexpressible is being expressed. Ez a második kép, ez az első képnek az ellentéte tulajdonképpen, ellenpontja. Az első kép az egy dinamikus, energikus kép volt a főnixszel, a táncoló főnixszel. Ez pedig egy végtelen nyugalmat, végtelen békességet sugalló kép, az ősi út, és azon keresztbe fekszik egy vas kígyó, ami vas, tehát nem is mozog. Tulajdonképpen a kifejezhetetlent fejezi ki gyönyörűen ez a mondat. The third monk says, watch your step. A harmadik szerzetes pedig csak annyit mond, figyelj, hova lépsz. Look underfoot, watch your step, be careful. Légy óvatos, figyelj, hova lépsz. The master then said, it is with this third monk, his name was Yuan Wu, with you my teaching will be destroyed. A mester erre azt mondta a harmadik szerzetesnek, veled a tanításom megsemmisül. This is a compliment. És ez egy bók volt. In other words, you will not have to leave a trace like these other monks did, with this literary stuff. You will completely destroy my teaching, thus really bring it to life. He became his Dharma heir, the third. És a harmadik szerzetes lett a Dharma örököse a mesternek. A mester ezzel, hogy azt mondta, hogy megsemmisíted a tanításomat, ezzel tulajdonképpen egy bókot mondott, de megdicsérte, mert az első kettő valamilyen irodalmi kifejezést használt még, a harmadik pedig teljesen megsemmisítette a tanítást, és ezzel új életre fakasztotta. That expression, it's sometimes written as 3 characters, sometimes as 4 characters, to look underfoot or to watch your step, is at the entrance, which is also the exit, of every Zen temple in Japan.
Ez a kifejezés 3 vagy 4 karakterben leírva, vigyázd a lépteid, figyelj hova lépsz, ez minden japán zen templom bejáratára és kijáratára fel van írva. So when you enter the Zen temple or monastery, perhaps hoping to meet with the Zen master and hear enlightening words, it already says at the entrance, look under your feet. És tehát amikor Japánban belépsz egy templomba vagy kolostorba, hogy például a mesterrel találkozz és halld a megvilágosító szavait, akkor már a bejáratnál figyelmeztetnek, hogy figyeld a lépteid, nézz a lábad elé. After perhaps practicing there or meeting the master and now returning when you leave, there it is again. Look under your feet. Miután találkoztál a mesterrel, talán gyakoroltál is abban a kolostorban, és elhagyod az épületet, a kolostort, megint csak a kijáratnál ez fogad. Vigyázd a lépteid, nézd magad elé. As with so many spiritual teachings over the centuries, the Japanese now, when they see that, oh, put my shoes in order. That's what they think it means, to put your shoes in order. If you notice in Japan, you've been there, huh? The Japanese don't just take off their shoes and leave them. They put them very neatly. So they think it means basically put your shoes in order, which is okay, but... Amikor a japánok általában meglátják ezt a kifejezést, akkor manapság már arra gondolnak, hogy ha leveszem a cipőmet, majd szépen takarosan helyezzem el egymás mellé. Ez amivé vált ez a tanítás, ami valahol igaz, megfogja valamilyen szinten, de sokat nyitva hagy. Well, that monk who said, watch your step, look underfoot, he's the master who compiled the Blue Cliff Record, this very, very complex, very, very poetic koan collection, 100 cases. A harmadik szerzetes, aki azt mondta, hogy vigyázz a léptedre, ő lett az később, aki összeállította a híres koan gyűjteményt, a nefrit szírt feljegyzéseket, 100 esettel, 100 koannal, gyönyörű irodalmi nyelvezettel. But in this case, he just said, watch your step, look underfoot. De itt, ebben a helyzetben csak annyit mondott, nézz a lábad elé. Does anyone have a question or concern from out of the practice? I figure they already understand. Van valakinek a gyakorlás. They've probably heard it 100 times, so they figure translation not necessary. You never know. Anyway, we're getting you brushed up for the next interpreter translator. So. Szilvia. Béla. Szerettem volna megkérdezni, hogy amikor ez a harmadik szerzetesre került a sor, akkor én azt mondtam volna a helyében, hogy figyelj meg, mert könnyen hasra esel a sötétben. Béla would have said in that situation, mind your steps because you can easily fall, triple and fall. Ezek szerint én is közel járok már a megoldáshoz. So it seems that I am also close to the solution. Is that because of your age, Bella?
Ezt értetted, ugye? Basically, that's what that monk is saying. Watch your step. Ugyan, Going off into all these poetic allusions and everything. You better watch your step. It's dark. tulajdonképpen ugyanezt mondta a szerzetes, a harmadik szerzetes is. Ez van. But how to say it? He's not just saying that. He's perhaps giving a warning to those other two monks who are still up in the clouds with their literary allusions and so forth. It's here. Look, look. Tulajdonképpen nem csak ezt a praktikus tanácsot adta ezzel nyilvánvalóan a harmadik szerzetes az első kettőnek, hanem azt is, hogy szálljanak le a felhőkből és nézzenek maguk elé, mert ott van. The master didn't, but he could have said to the first two monks, you will uphold my teaching wonderfully. Thank you. A mester nem mondta az első két szerzetesnek, de mondhatta volna, hogy köszönöm, csodálatos módon fenn fogjátok tartani a tanításomat, tovább fogjátok vinni a tanításomat. But to that third monk was the real compliment. You will destroy every trace of my teaching. In other words, you are really bringing it to life. És a harmadiknak mondta az igazi dicséretet. A tanításom minden nyomát is meg fogod semmisíteni. Az utolsó szóig meg fogod semmisíteni, és ezzel fogod életre hívni. It's like finish dying, right? Hmm? It's like finish dying. It's coming Yeah. alive. Finish dying. Then we'll talk about it, okay? Azt mondta Szilvia, hogy fejezd, ez ugye azt jelenti, hogy vidd végig a halált, fejezd be a meghalást, szó szerint. És Jeff azt mondta, igen, fejezd be a meghalás befejezését. Lehet még az előzőre is rákérdezni? Can I ask about the earlier topic? Exchange. Beszéltél a szamádiról, meg a gyálákról. És azt szeretném megkérdezni, hogy jól értem-e azt, hogy tulajdonképpen a szamádi az összeszedettségnek a terméke. Erre lehet törekedni. A gyánákra nem lehet törekedni, ez vagy jön, vagy nem. So my question concerns the samadhi and the jhana states that you explained to us some days ago. So if I understood it right, the samadhi states are the result of our being collected, our being the effort we make to unify our mind. So in this sense, we can make an effort to reach the samadhi states. But as for the jhana states, we cannot make an effort to reach them. We just kind of slip into them. They just happen without our effort. In the beginning, that's usually how it happens, but as a Buddhist meditator develops, they actually use the samadhi state and deepen it, and through that enter jhana. And then when they come back out of the meditation state, they go in reverse. Zen, we don't do that, but there's a profound teaching there
in some schools that's what they do. Tehát kezdetben, a kezdeti fázisban, amit mondasz, az igaz. De később, ahogy az ember gyakorlottabb meditálóvá válik, más buddhista iskolákban, tehát nem a zenben, hanem más iskolákban úgy csinálják, hogy meditációban belépnek egy szamádi állapotba, és azt tudatosan mélyítve, tudatosan viszik le a gyánába, és a periódus vége előtt visszafele tudatosan kijönnek a gyánából a szamádiba, és úgy fejezik be az ülést. Mi a zenben ezt nem csináljuk, de más iskolákban ez gyakorlat. Very simply, I would describe it existentially as that unifying, that coming together, gathering all into one. It requires effort. And this is the deepening of samadhi. Samadhi. Tehát úgy fogalmaznám meg, igen, hogy a szamádi, amikor azt úgy érjük el, hogy valóban erőfeszítést teszünk, tehát törekszünk rá, hogy összegyűjtsünk mindent, egyé gyűjtsünk össze mindent, és így érjük el a szamádit, majd mélyítjük. When that last bit of self-effort, so to speak, is gone, it's not necessary, but there's the possibility then of it maturing into what's called jhana. And there I would say there's no more unifying in the ordinary sense, because the self, the split as we know it, is not there. It's gone within that jhana state. Uh-huh. Yes. Tehát amikor összeszedtünk mindent, és elértük ezt a szamádit, akkor az, ha tovább mélyítjük, akkor nem szükségszerű, de lehet, hogy eljutunk a gyána állapotba, ahol már valóban megszűnik az én erőfeszítése, az én törekvése, mert abban az állapotban már az én elválasztottsága megszűnik. Az különálló én megszűnik abban az állapotban, amíg abban vagyunk. But the root has not been cut, so when we come out of that jhana state, we return to ourself. De mivel a gyökeret nem vágtuk át, vagy nem húztuk ki, ezért amikor kijövünk a gyána állapotból, akkor visszatér az én. As I say, when the root has been cut, there's no need to come back to anything. There's nothing to come back to. Ezért fogalmazok úgy, hogy amikor a gyökeret kihúztuk, vagy átvágtuk, akkor utána már nincs hova visszajönni. Már nincs miért visszajönni bárhova is. That's awakening. És ez a felébredés. You might think of it as like learning a melody as a musician. Samadhi is the matter of training in it, becoming one with it, getting the feeling of the piece, playing it over and over. And all of this, of course, is valuable. Egy hasonlatként azt mondhatjuk, hogy olyan ez, mint amikor egy zenész gyakorol, egy darabot tanul meg, akkor a szamádi felel meg annak, amikor gyakorolja a hangszerével a dallamot. Újra és újra gyakorolja, eljátsza, és egyre mélyebben megismeri, és minden részletét magáévá teszi. But when you've really mastered that piece of music and you play it, it's not, despite all of those valuable lessons and practice, none of that appears when you perform it seamlessly, truly. It's completely free. That's a way of understanding what that jhana is, at least within that piece of music. Yes. It's different than the practice that we're doing, as important as it is. Tehát a gyakorlás nagyon fontos, a szamádi gyakorlása, a zenésznek a darab gyakorlása napról napra újra és újra, tökéletesítése. De amikor
elsajátította minden részletében technikailag azt a darabot, és előadja, akkor már azok a technikai részletek, az erőfeszítés már ott nem jelenik meg az előadásban, az már egy szabad megnyilvánítása, kifejezése a darabnak. És ez tulajdonképpen a gyánának megfelelő állapot. Maybe to exaggerate a bit, we can say awakening is when you realize that complete freedom in picking up a pen. Egy kicsit talán túlozva úgy fogalmazhatunk, hogy a felébredés pedig annak felel meg, hogy egy olyan egyszerű cselekvésben is felismerni a teljes szabadságot, és megélni a teljes szabadságot, mint felemelni egy tollat. Or maybe taking some ineffective medicine. Huh? Vagy esetleg valami hatástalan gyógyszert bevenni. Roger. Yesterday you said something like, as long as there is the slightest rest of self-reflection, there is defilement. Tegnap valami olyasmit mondott a Jeff, hogy amíg a legkisebb nyoma is megmarad az önreflexiónak, addig még szennyeződésről beszélhetünk. But in my experience, I need a little bit of self-reflection, or maybe I should say self-awareness, to make sure that I really practice. To realize if I'm one with the breath or up in the clouds and in my thoughts. De én úgy tapasztalom a gyakorlásomban, hogy valamennyi önreflexióra, vagy talán úgy mondhatnánk, hogy öntudatra szükségem van ahhoz, hogy lássam, hogy mit csinálok a gyakorlásban, hogy felismerjem, hogy a gondolataimba merültem, vagy itt vagyok a lélegzetemmel. So Hold tight to that then. Hold tight to that then. You understand? Yeah. Yeah. Be completely there with it until it disappears. Okay. Thank you. Azt mondja Jeff, hogy akkor szorosan fogd ezt meg, és maradj vele ezzel az öntudattal, addig, amíg el nem tűnik. I have a question. You said that concentrated oneness is something concentrated oneness is something that comes out of effort. So what is it then when it kind of just happens? Mm. Like many times in my life, Mm. it felt like I collapsed inward, and but it felt like I didn't do anything for Mm. that. Mm-hmm. It just boom, Yes. and it lasted even for several days when I lifted that Mm. pen with complete freedom, Mm. or was in love with everything and Mm. everybody. So then what's that? What's that? That's a glimpse. The point is, this self that we hold so dear is not real. Szilvia azt vetette föl, hogy bár a Jeff azt mondta, hogy a szamádi összeszedettség elérése az erőfeszítésünk gyümölcse, Szilvia azt tapasztalta többször az életében, hogy a semmiből, minden erőfeszítés nélkül egyszer csak benne volt egy ilyen összeszedettség, egység állapotban, ami akár napokig is tartott, és ebben az állapotban, ahogy a Jeff idézte, hogy egy tollat fölvenni, teljes szabadsággal tudta ezt megtenni, mindent és mindenkit szeretett, és ez az állapot erőfeszítés nélkül történt. Akkor ez hogy lehet? A Jeff válasza eddig az volt, hogy
hogy az az én, amihez annyira szorosan ragaszkodunk, az valójában nem valódi, nem valós. Tehát így történhet meg. You give a wonderful example of that in daily life, huh? Tehát egy csodálatos példáját adod most ennek, ami megtörténhet a mindennapi életben. We, so to speak, lose ourselves in something we love, especially, huh? Music, it could be anything, but doing something we love or we are very good at, huh? We lose ourselves in a very good sense, and we find ourselves in that event or that music or whatever it is. Huh? And it's totally joyous, huh? Seamless. Yes? Ez egy nagyon jó példa erre, hogy a hétköznapokban hogy történhet meg az énnek ez a csodálatos elvesztése, ideiglenesen, ami mindannyiunkkal előfordul, amikor valami olyat csinálunk, amit nagyon szeretünk, vagy amiben nagyon jók vagyunk, akár zenehallgatás, vagy bármi lehet ez, és úgy érezzük, hogy elveszítjük magunkat egy jó értelemben, és megtaláljuk magunkat abban az eseményben, vagy dologban, amivel egyé válunk. Sylvia, can you do that because you have a self or because you don't have a self? Szilvia, azért tudod megtenni ezt, mert van éned, vagy mert nincs? What if there was no need for a self to come back to after a while? You follow? Eventually we come back to ourselves and then we state it precisely. Wow, that was great. Right? We've already turned it into something that it's become in the past tense, was, and we've now labeled it. Great, horrible, it makes no difference. Very eloquent. That was great. It's also gone. But what if there is no self that we need to come back to? There's no great we need to try to hold on to. Milyen lenne, hogyha nem lenne én, ahova visszatérsz? Mert amikor ilyen élményeink vannak, utána azt mondjuk, hogy ez szuper volt, ez nagyszerű volt, és ezzel már dologiasítjuk, ez, vagy az, a múltba tesszük volt, és címkézzük, hogy szuper, vagy szörnyű. Ezzel már elválasztjuk magunkat tőle, de milyen lenne, hogyha nem térnénk vissza az énbe? Free even from the need to be free, to be anything. You see, Sylvia? Szabaddá válni még attól az igénytől, vagy szükségtől is, hogy szabadok legyünk. Ettől is szabaddá válni. Thank you again for your questions and comments. Rövid szünet után Erdős Ákos folytatjuk.